Fergeteges hangulatban fergeteges fehérvári kezdés, álomszerű volt az első harmad a negyeddöntő negyedik meccsén. A harmadik perc elején már vezetett a Volán, a cserepadról érkező Hári vette át, majd lőtte a kapuba Atkinson passzát, megadva az alaphangot. A nagy iramban is kevés volt a szabálytalanság, de amikor emberelőnybe került, azonnal kihasználta a Fehérvár. Bartalis távoli lökete kijött a kapusról, Terbócs pedig jókor volt jó helyen, megduplázta az előnyt. Két perc sem telt el, és jött a harmadik gól, ráadásul hasonló koreográfia mentén. Ezúttal Fournier lőtt, Terbócs pedig belepiszkált a korongba, megszerezve második találatát, végképp fesztivál hangulatot varázsolva a csarnokba. A Fillak azonban nem az a csapat, amelyik ettől végleg padlóra került volna, még az első harmadban jelezték a vendégek, hogy képesek talpra állni. Krastenbergs gólja megtörte rossz sorozatukat, hiszen utoljára még a második mérkőzésen találtak be Tironennek. A második harmadban pedig valóban lendületbe jöttek az osztrákok, és egy perc alatt ütött két góllal el is tüntették hátrányukat. Előbb emberelőnyben Joszlin lőtt távolról gólt, majd egy elhozott bulit követően Krastenbergs ismét mattolta a Volán finn kapusát, vagyis félelmetes hangulat ide vagy oda, a Fillak megmutatta karakterét és kiegyenlített a fehérvári oroszlán barlangban. Mondhatni új meccs kezdődött, szerencsére ezt is a mieink kezdték jobban. A harmad végjátékában ismét itt volt az előny. Petán készítette elő a gólt, Erdély értékesítette remek kapáslövéssel a csapattárs átadását. A harmadik harmadban sokáig jól menedzselte előnyét a Fehérvár, de a kapus levitele ezúttal bejött a Fillaknak. 1 perc 46 másodperccel a vége előtt Schofield bekotort egy kipattanót, ezzel 4-4 lett, és a párharcban másodszor következhetett hosszabbítás. A ráadásban az első meccsen a Fillak győzött, most azonban a harmadik percben győzelmi üvöltés rengethette a Raktár utcai falakat, mert Fournier lövése után a kapu előtti gyülekezetből Hári eszmélt legjobbkor, és belőtte azt a gólt, amivel a Hidrofehérvár AV19 5-4-re nyert. A párharc így 3-1-re áll, és egyetlen győzelem választja el a Volánt az Ice League döntőjétől, ahová a másik ágról a Salzburg már bejutott.